fél homályban, mennyi vágyban, mennyi álmunk, mennyi csókunk ég. A kedvenc nagymamás süteményeink azok általában rétegzettek. Ilyen például a karamellás hatlapos, vagy a mézes krémes, vagy az én kedvencem, és azt hiszem nem vagyok ezzel egyedül, a zserbó. Kezdjük el. Nagyon egyszerű. Fél kiló liszt. Ez a kis tartály körülbelül fél kiló lisztet bír el. A lisztet azt itt tartottam benn, a meleg konyhában, azért, hogy ő is átmelegedjen. És még át is sziktálom, mint minden élesztős tésztának, hogy jó levegős legyen. És kell bele 25 deka vaj. Ezt is kivettem korábban a hűtőből, azért, hogy át tudjam dörzsölni a liszttel. Teszek bele egy csipet sót, hogyha nem írja egy sütemény recept a sót, akkor is mindig tegyünk a tésztába. Ennyi, összesen nem kell sok. És akkor szokásos módon eldörzsöljük a vajat a liszttel. Muszáj süteményt sütni minden házi asszonynak, minden édesanyának, mert ugye a legfontosabb szakács te vagy, és itt nem csak az evésről van szó, bár azért az is nagyon fontos, hanem arról, hogy legyenek a családnak továbbra is, a következő generációk számára is kedvenc süteményei. Boldogok vagyunk, hogy vannak ízemlékeink, amelyek összekötnek a nagymamánkkal, a nagypapánkkal, az édesanyánkkal, az édesapánkkal, a testvéreinkkel, a nagynénénkkel, és hogyha ezt nem adjuk meg a gyerekeinknek, akkor nekik valamivel szegényebb lesz az életük. Elmorzsoltam a vajat a lisztben, kell hozzá egy vaníliás cukor, másfél dekagram élesztő, nem kell felfuttatni, csak belemorzsolni. Három evőkanál tejföl. Soha nem zsírszegény tejfölt használunk egy süteményhez, mert pont a zsíradék miatt tesszük bele. Még egy pici cukor kell bele, egészen pontosan 6 dekagram. És akkor szépen összegyúrjuk. Ja nem, még van két tojás sárgáján, ki ne hagyjuk. Ez nem dagasztható állagú tészta, ezt csak jól összegyúrjuk, és hagyjuk egy jó fél órát majd pihenni, amikor szép simára kigyúrtuk. Ahogy a kezünk melegíti egyébként a vajat, úgy áll össze egyre jobban a tészta. Akkor így jól összeállt, akkor a deszkán folytatom. Még csak egy percet gyúrom, de már milyen szép sima a felülete. Ilyenkor gyúrásnál nem kell alá lisztezni, mert akkor szárítjuk a tésztát, nehezebb lesz vele bánni. Kész van a tésztánk. Visszateszem a tálba, és félreteszem. Fogom és megdarálom a megtisztított diót. Ehhez keverünk 20 deka kristálycukrot. Ez azt jelenti, hogy 7 evőkanállal. Soknak tűnik, de ennyi sok dióban ez elveszik, ennyi kell ahhoz, hogy jó szaftosra süljön, ahogy megolvad majd a cukor sülés közben. Elővesszük a tésztát újból. Szeretném, hogyha lenne benne 3
réteg dió lekvár réteg, az azt jelenti, hogy akkor 4 tészta réteg kell, tehát 4-et kell ebből nyújtanom. Ebben óriási vita van, tehát örremenő vitákat tudnak a háziasszonyok folytatni, hogy hány lapos a zserbó. Én tőlem készíthetnek akár 7 laposat is, vagy 3 laposat is. Készítsék, ez a lényeg, hogy süssenek, mindenki alakítsa ki a saját szokását, vagy ahogy a nagymamától örökölte. Én most 4 laposat sütök. Elosztom a tésztát 4 felé, mégpedig úgy, hogy egy picit meghengergetem, először felezem, és még egyszer felezem. Nem baj, hogyha nem tudjuk teljesen szabályosan nyújtani a tésztánkat, mert úgyis a szélét egy szép süteményről le kell vágni, nem csak azért, hogy csinosabb legyen, hanem azért, hogy a szélét odaadhassuk azoknak, akik alig várják, hogy kisüljön a sütemény, például magunknak. És akkor kezdődhet a nyújtás. A nyújtáshoz azért belisztezzük a deszkát, kb. Akkora területen, mint amekkora lesz a tészta. Akkor mielőtt beleraknám még a vajra lisztet szórok. Ezt a réteget megkenjük lekvárral, sárga barack lekvárral. Annyi legyen a lekvár, hogy abban úgy el tudjon tocsogni a dió, amit rászórunk, a cukros dió. És akkor óvatosan, egyenletesen megszórjuk. A sütés, a süteménykészítés, az egy türelemjáték. Az biztos, hogy ilyen precíziós feladat, azt csak nyugodtan lehet végezni. Abban ne zavarjon senki. Azt ki kell mérni, ahhoz gyakorlat kell, de ha nem kezdjük el, sose lesz gyakorlatunk. Jöhet a következő tészta. Itt van a 4 tészta rétegünk, közötte 3 réteg finom házi baracklekvár, cukros darádióval. Azért, hogy ne puklisodjon fel, ha már ilyen szép egyenletesre elnyújtottuk ezt a tésztát, szépen végig szurkáljuk. 175 fokra előmelegítjük a sütőt, és betesszük 40-45 percre, de figyeljük, mert mindenki sütője egy picit más. Kihűlt a zserbó. Ilyenkor bevonhatjuk igazi jó fekete csokoládéval, amelyet felolvasztunk gőz fölött, de ha nincs otthon fekete csoki, akkor se kell kétségbe esni, mert van a nagymamánknak egy jó receptje.
megoldották fekete csoki nélkül is, és legalább a nagymama zserbó ízét hozhatjuk vissza. Felforrósítunk egy pici vizet, nyugodtan föl is forhat, és akkor az igazi jó kakaót elővesszük, 3 evőkanállal kimérünk, utána 3 evőkanál borcukrot is teszünk bele, 1 evőkanál olajat, ez adja majd a fényét a csokimázunknak, és körülbelül 6 kanál vizet, de ahogy keverjük, látszik, hogy azért sűrű maradjon, de már önthető legyen. Így szép sejmes, önthető, de nem túl folyékony. Nagyszüleink mindenre találtak megoldást. Nem volt csoki, megoldották. Úgy. És akkor a legegyszerűbb módszer, hogy valami egyenes eszközzel végighúzzuk. Nagyon jó praktika az, hogy amikor így a késsel végighúztuk, utána megemeljük az egyik oldalát a tepsinek, visszaejtjük, és teljesen besimul az egész, eltűnnek a vonalak róla. Most megvárjuk, hogy kihűljön, ez tényleg gyorsan megvan, mert már hideg maga a sütemény, és akkor szeletelem. A Juhos József nevű fantasztikus cukrászmestertől izgulok a legjobban, nagyon nagy kritikus, ki kell gyorsan vágnom addig, hogy néhány gyönyörű szeletet oda kikészítsek neki a habos kávéja mellé. Szia! Hoztál Dunába vizet? Most igen, már, hoztam egy kis süteményt most is. Most már biztos, hogy végem. Hát erről beszéltem. Ez mi? Aj, ne tesz. Zserbó. Zserbó. Aki felismertem. Nem baj, hogy ilyen vékony. Mert lehetett volna, nem az a lényeg, nem az a lényeg, hogy, hanem nagyon sok lekvárt kell belerakni, és jó minőségű lekvárt. Remélem. A többi nem hát számít. Jó lekvár van benne, gondolhatod. Ha az áthúzót esetleg úgy csinálod, amit, vagy ezt a bevonót, ami a tetejét, hogy a cukrot és a vizet kimérve felfőzöd. Tehát és külön a forrástól vízzel a cukrot? Igen, igen, aha. Felfőzöd, és mondjuk, mikor elkezd forni, elszámolsz magadban 20-ig, akkor pont besűrűsödik, akkor már teljesen más lesz a kötése, és teljesen meg fog kötni a teteje. Így kellett volna csinálnom. Na jó, majd önök legközelebb. Már így csinálják. Nagy kritikus, de önzetlen a tudással. És nagyon fontos, mindig a közepét adjuk a vendégeknek, igen. Mert a széle a legjobb, azt megesszük mi. Pont így gondolom, ide is készítettem. Van egy friss, habos, teljes kávé neked. Most megkóstoljuk, és utána, hogyha már jöttél, akkor te fogod felszeletelni szépen ezt a jó. Többit, jó? De először együnk. Jó, nagyon jó illata van. Nagyon finom. De örülök. Hú, mekkora kövesek a szívemből. Finom. Tényleg. Úristen, visszajátszom neki gyakran majd. Na most már mutasd meg, hogy mit hoztál, most már nem szégyellem magam annyira. Ő a mi zserbunk. Ő a zserbó. Igen. Hát ő azért egy... nem csúnya ez a zserbocska itt. Nagyon finom, hú, nagyon jó.